Hazánkért. Késő volt az ébredésünk, túl sok volt a tévedésünk. Hibánkért 100-szor megfizettünk, idegenek rabszolgái lettünk. Kifosztva, szétzúzva, megalázva, országunk rablók tanyája. De felizzik a tűz az éjben, és ha már tűz, akkor égjen. Lángoljatok, magyar lelkek, feleljenek, akik nem feleltek. Bűnhődjenek, akik megúszták, akik a hazánkat elárulták. Hegyek, völgyek, tavak puszták, az ősi jelszót visszhangozzák. Ideje most már talpra állni, a sötét erőkkel szembeszállni. Ez a hazát harcolj érte, halál minden ellenségre. Hegyek, völgyek, tavak puszták, az ősi jelszót visszhangozzák. Révkomáromtól Kolozsvárig, harc, kitartás, mind halálig. Beszédet mond Láng Péterné Andrea a Hegyvidéki Trianon Társaság nevében. Jó napot kívánok, adjon Isten jó napot mindenkinek. Sok szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket az Anyaföldvédelmi Kerekasztal és a Hegyvidéki Trianon Társaság nevében, amelynek elnöke vagyok. Nagyon jól tudjuk, hogy évszázadok óta a csehek, a románok, a szerbek Magyarországra vágytak. Ezt minden áron el akarták élni, hogy Magyarországot feldarabolják. Ez később a trianoni diktátummal sajnos meg is valósult. 1910 a Károly Mihály, az akkori miniszterelnök, jóváhagyta az Antantnak az elhatározását, rendeletét, és arra biztatott mindenkit, hogy ezt el is kell fogadni. De volt egy város, egy hősies, bátor város, Balassagyarmat, amely, amikor a csehek megszállták városukat 1919. január 29-én összefogtak, és fegyveres harc árán honvédek, csendőrök, MÁV tisztviselői és civilek visszafoglalták hősies küzdelemmel, nem kis véráldozat árán ezt a várost. Tisztelet ezeknek a hősöknek, tisztelet az emléküknek. Volt a város, amelyik visszaszerezte Balassagyarmatot, és ezzel visszaszerezte a város becsületét, és ezzel együtt az egész ország becsületét. Nagyjából most ugyanebben a helyzetben vagyunk. A tavaly elfogadott földtörvény hasonló rendeletekkel külföldiek kezére adná a szent magyar földet. Ebben a törvényben nem védik meg a magyar földünket. Az Anyaföldvédelmi Kerekasztal és vele együtt a Hegyvidéki Trianon Társaság és több civil szervezet, magánember azon harcol, azért küzd, hogy a magyar föld ne kerüljön idegen kézbe. Most sem. A célunk az, hogy a elfogadott földtörvényt visszavonassuk, hatályon kívül helyeztessük, a moratóriumot meghosszabbítassuk, a földvásárlási moratóriumot, amely május 1-én lejárt, és új földtörvényt alkottassunk, amely be van nyújtva, hogy megvédhessük a magyar földet úgy, ahogy annak idején a balassagyarmati hősök megvédték. Ebben kapcsolatban minden magyar állampolgárnak, minden magyar hazájáért aggódó honfitársunknak nagy feladata és kötelessége van, hogy ebben segítsenek minket, és kiálljanak azért, hogy a hazánkat ne húzzák ki alólunk, hogy a hazánk továbbra is Magyarország maradjon. Hogyha nem teszünk ellene, elveszik az országunk, elveszik a hazánk. Ebbe kérem az önök segítségét is, és továbbra is kitartást, további hősies cselekedeteket a hazánk megvédéséért, és szebb jövőt Magyarországnak, szebb jövőt Balassagyarmatnak. Segítsenek megvédeni a hazánkat. Isten áldja Magyarországot. Köszönöm a figyelmüket.
Nem